Lesson number 4. The Hungarian alphabet contains 40 letters. They are O, A, B, C, C, D, Z, J, E, F, G, J, H, I, I, J, K, L, L, Y, M, N, ny, o, o, ö, ö, p, r, s, s, t, k, u, u, ü, ü, v, z, z. We also know an extended Hungarian alphabet, which contains 44 letters. Next to the usual 40 letters, what I just said earlier, we have the QWXY. Basically, this is used only in names and foreign words. So the 44 letters alphabet, it's like this: O, A, B, C, C, D, Z, J, E, E, F, G, J, H, I, I, J, K, L, L, Y, M, N, ny, o, o, ö, ö, p, q, r, s, s, t, k, u, u, ü, ü, v, w, x, y, z, z. What is really important, the ly, ly, it's pronounced y. Exactly like the j with dot, y, y. Only differences in writing. The pronunciation of both letters is the same. So, as we went through the alphabet, now we will do some reading exercises. The first poem is from Vörös Sándor, Olvadás. Csip, csepp, egy csepp, öt csepp meg tíz. Olvad a jégcsap, csepeg a víz. Once again, Vörös Sándor, Olvadás. Csip, csepp, egy csepp, öt csepp meg tíz. Olvad a jégcsap, csepereg a víz. The second, Steve Widerberg, Szerelem. Sten Malténak nagy, vörös és elálló füle van. Nekem tetszik a nagy, vörös és elálló fül. Third. Szív Widerberg, bélyeg. Bélyeget gyűjtöttem. Papa hozott egyszer egy kilót. Azóta nem gyűjtök bélyeget. Fourth. Szív Widerberg, Susanna. Susannáéknál voltam néhány napig. Ott aludtam. Ott ettem. Ott játszottam. Ott tanultam. Nem sokára Susanna jön hozzánk. Akkor én fogok egész nap biciklizni, és hagyom, hogy Susanna loholjon mellettem.